csak te és én. A hold a csillagokkal együtt, a miénk. Szívből jött minden hang, ez hidd el nekem. Nincsen rajtad kívül már más egyebem. Érted, mindent megtennék, nem kell más, csak te és én. A hold a csillagokkal együtt, a miénk. Nem kell, hogy félj, óvlak és védelek én. Fújjon a szél, fújjon le 100 falavény. Nagyon sok boldogságot kívánok nektek! Soha se kétek egy legyen Claudia és akarom, hogy te legyél a mindenem. Életetek végéig legyetek boldogok, ezt kívánom, és mindig jól érezzétek magatokat, sok élményt gyűjtsetek, ebbe majd én is segítek. Megyünk Párizs, London, mindenhová. Viszlek titeket. Krisztián? Így lesz. Fontosak a jó kívánságok. Kívánjatok mindig jót, mert az azt jelenti, hogy szeretitek azokat, akiknek jót kívántok, és ez így legyen. Sziasztok!